Játékba ragadtam, első rész. Hihi. Hugi, nem tudod, mit találtam? Már megint milyen hülyeséget találtál. Ezután ez nem olyan hülyeség. Jó, mondjad már, mert nincs annyi idő. Találtam egy elátkozott telefont. Elátkozott telefon? Az megint, oj, Isten. Úgy néz ki, mint egy sima telefon, te gyerek. Ne izéljél már a hülyeségeidre, de most komolyan. Ez egy normális... Jaj, tik. Szóval, ilyen szépen menjél el. No, Lici, próbáljuk ki. Végül is tartott egy kis telefon, nem csinál semmit, úgy itt mindegy. Na, akkor elvileg ez fel kell hívni ezt a telefonszámot, ami itt van, oké, hív. Aztán be kell menni ebbe a játékba. És... Aj, Jézus, hol vagyunk? Nem tudom. De én a pizsamámban maradtam. Ez most csak mindegy, de... Jézus, ne! A telefon! Basszus, kulcs! Ne! Hogy fogunk visszajutni?